A Merkantil Bankliga 7. fordulójában két feljutásért küzdő csapat találkozott Mezőkövesden, ugyanis az éllovas hazaiak a 4. helyezett Gyirmótot fogadták szeptember 19-én. A kövesdiek a múlt héten egy több mint 10 hónapos idegenbeli nyeretlen szériát szakítottak meg, miután Máté vezérletével 3-1-re nyertek Csákváron. A vendégek számára nem sikerült jól az előző forduló, ugyanis 4-1-re kikaptak Budaörsen, ráadásul Völgyi Dániel és Simon Attila is a kiállítás sorsára jutott, így a két rutinos játékos nem léphetett pályára Mezőkövesden, ahol több mint 2000 néző várta a felsőházi rangadót. A mérkőzést Iványi Zoltán vezette, munkáját Georgiou Theodoros és Becséri Gergely segítette. A csapatok az első perctől nagy iramot diktáltak, de a találkozót egyértelműen Bencés Miklós fiai kezdték jobban. Az első lehetőséget a 4. percben jegyezhettük fel, ekkor Heffler tüzelt a 16-osról a kapu fölé. A 12. percben ismét a kövesdi támadó veszélyeztetett, 18 méteres szabadrugását követően a felső lécen csattant a labda. 2 perccel később Molnár csapott le egy rossz gyirmóti indításra, majd végignyargalt a vendégek térfelén és kapura lőtt, Rusák nagy bravúrral védett. A 17. minutumban a remekül játszó Molnár vezette keresztbe a labdát a 16-os előtt, lövése ezúttal a bal alsó sarok mellett suhant el. A kövesdi fölény a 24. percben góllá érett. Ekkor Heffler cselezte be magát a 16-oson belülre, majd éleszökből a bal alsó sarokba lőtt, Rusáknak ezúttal nem volt esélye a hárításra. Jó a kiugratás, nem figyelt senki Hefflerre. Heffler belül a 16-oson, lövőhelyzet, Heffler! És gól! És gól! És gól! 1 perccel később egy gyirmóti sarokrúgást követően a menteni igyekvő Hefflerről pattant veszélyesen szögletre a labda. A gól után változott a játékképe, Bene Ferenc csapata sokkal bátrabban futballozott, és Pakuék többször is eljutottak a kövesdi kapuig. A 29. percben egy villámgyors vendégakció végén Dvorsák mentett becsúszva az utolsó pillanatban, majd a 32. minutumban Prézinger szabadrúgása zúgott el keresztbe mindenki előtt. 1 perccel ezután egy remek jobboldali beadása Paku érkezett jó ütemben középen, és okosan a kapu jobb oldalába bólintott. Ott a fejes, és ott az egyenlítés. 10 minutommal az első játékrész vége előtt Heffler szabadrúgását követően Fótyik maradt teljesen tisztán, de nagy helyzetben rosszul találta el a labdát. A második játékrészben is nagy iramot diktáltak a csapatok. A 47. percben Heffler szabadrúgása után Dvorsák fejelt kevéssel a keresztléc fölé, 5 minutummal később pedig Máté ígéretes szabadrúgása suhant el, ugyancsak néhány centivel a keresztléc fölött. Az 54. percben óriási lehetőséghez jutottak a látogatók, mivel Dvorsák szabálytalansága miatt büntetőhöz jutottak, azonban Paku 11-esét Dombó szép vetődéssel kiütötte. 4 perccel később szeles távoli kísérletét fogta könnyedén Rusák, majd a 62. percben Madarász bombázott éleszökből a kapu fölé. A túloldalon 1 perccel később Heffler tüzelt 25 méterről, lövése elzúgott a bal kapufal mellett. 20 perccel a meccs vége előtt Fótyik bedobása után Harsányi csúsztatott, Rusák azonban résen volt. 2 minutummal ezután Paku bombáját látványos mozdulattal hárította Dombó. A záró negyed óra kezdetén Rácz próbálkozása tévesztett célt. A hazai középpályás 2 perccel később egy összecsapás után megsérült, és miután Bencés Miklós mindhárom csere lehetőségét kihasználta, a kövesdiek 10 emberrel játszottak a hátralévő időben. Hefflerék a nehéz helyzet ellenére bátran futballoztak, a 83. percben Polényi életerős kísérletét Rusák csak óriási bravúrral tudta hatástalanítani. A vendégek a rendes játékidő legvégén egy nagy kapu előtti kavarodás után Tóth közeli pöccintésével megszerezték a győztes találatot, így mindhárom pontot elvitték a délborsodi városból. Az eredmény Mezőköves Zsóri FC, Gyirmót FC Győr 1-2. Most ez egy igazi rangadó volt, én úgy gondolom, hogy hát nyilván kevés semleges néző volt, de azok biztos nagyon élvezték a mérkőzést. Én úgy gondolom, hogy kitűnő iramú mérkőzés volt, és nagyon-nagyon jól futballozott mind a két csapat. Nekem az a meglátásom, hogy 0-1 után is jobban játszottunk, sikerült egyenlítenünk, a másik félidőben véleményem szerint egyértelmű volt a mérkőzés. Az volt a kérdés, hogy tudunk-e gólt rúgni. Nyilván azt el kell ismerni, hogy egy-egy veszélyes kontrája volt az ellenfélnek, de átvettük a kezdeményezést, és nekem az nagyon tetszett, hogy kitűnően játszottunk, és nagyon jó iramba, és nagyon pontosan futballoztunk. Hát, úgy érzem, hogy jól kezdtük a találkozót, úgy, ahogy kell hazai pályán, meg voltak a lehetőségeink, vezetni is tudtunk. Sajnos még az első fél időben ugye kiegyenlített az ellenfél, de a legnagyobb csattanója az volt sajnos a találkozónak, hogy kihasználtam ugye egy negyed órával a vége előtt az utolsó csere lehetőségem, és ez nagyon megbosszulta magát, hiszen rá egy percre megsérült a Rácz Feri, ugye ami egy balszerencsés dolog, hogy nem tudta folytatni a játékot, és így létszámhátrányba kerültünk, ami nem jelenti azt, hogy ebből
biztos következik az, hogy kikapunk, de azért nagyon jó csapat ellen játszottunk, és ez most megbosszulta magát. A Mezőkövet a vereség ellenére őrzi első helyét a tabellán 14 ponttal, a szintén 14 pontos Gyirmót előtt.